Érőn erre akar menni. Azok összegekek már. Anyád! Az lényeg. Ő nagyon erős. Ahogy izgalmasan, hogy elmegy a gép. Ilyenkor már nem beszámíthatóan. Teljes mértékben. Ugye engedj a gépet! Na! Ja, csavarda idő. Mindent lehet kurvolni már. Jobb ide masszáj, mi? Az a durva. Végre! Végre! Kicsit, megvan. Még! Hozzá a szárnya van. Lassítan! Elzsibat a durva. Képbe vagyok te is, hallod? Tomi.